Azt hiszem, az alapítvány nevében is mondhatom, hogy mind elkötelezettek vagyunk amellett, hogy minél több embernek segítsünk megérteni a diabéteszt, amely krónikus betegség. Éppen ezért most összegyűjtöttünk pár mítoszt vele kapcsolatban, amelyet igyekszünk tisztázni. Ha valaki túlsúlyos, mindig kettes típusú cukorbetegség alakul ki. A túlsúly a cukorbetegség kialakulásának kockázati tényezője, de más tényezők is szerepet játszhatnak, például a fizikai aktivitás, az etnikai hovatartozás, az életkor. Sajnos sokan azt gondolják, hogy a testsúly az egyetlen kockázati faktor a kettes típusú diabétesz kialakulásában, de sok kettes típusú cukorbeteg teljesen normális testsúlyú, vagy csak mérsékelten túlsúlyos. A cukorbetegség súlyos betegség? Igen, szerintem ez egyértelmű. A cukorbetegség évente több halálesetet okoz, mint a mellrák és az AIDS együttvéve, és a cukorbetegség majdnem megkétszerezi a szívroham esélyét. A jó hír az, hogy a diabétesz megfelelő kezelése csökkentheti annak a szövődményének a kockázatát. A cukorbetegeknek speciális ételeket kell fogyasztaniuk? Nem, nincs szükség speciális ételre. A cukorbetegek egészséges étkezési terve általában teljesen ugyanaz, mint bárki más egészséges táplálkozása. A cukorbetegek ehetnek édességet vagy csokoládét? Hogyha az egészséges étkezés részeként fogyasztják az édességeket és a desszerteket, akkor a cukorbetegek is fogyaszthatják ezeket. Az édességek kulcsa, hogy csak nagyon kis adagot fogyasszunk, és tartsuk meg őket a különlegesebb alkalmakra. Elkaphatjuk a diabéteszt valaki mástól? Nem. Bár nem tudjuk pontosan, hogy egyeseknél miért alakul ki diabétesz, másoknál pedig miért nem, azt tudjuk, hogy a cukorbetegség nem fertőző, és nem lehet elkapni, mint egy náthát vagy az influenzát.